szűk vagy, és nem válaszolok, hogy igen, akkor általában tágak. És ez ugyanazt csinálta, és azt hittem, hogy ugyebár tág a nő. És benyúltam neki, egy ujjal, és geci csak az egy ujjam ment be. Úristen, de jó érzés volna, Jézusom, ezt imádom. Újaztam, ő verte minden. Csókolózások, minden. Aztán megmondom az őszintén nektek, egy kicsit menstruált a nő. Elkezdtem kurni, háton feküdt, bam, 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 bam. Jó, hát igazából nem volt nagy menet, de amúgy rövid se. Elélveztem, egy kicsit piros volt, tudjátok mitől a farka, mondom, ez még semmi. Megmostam minden, utána kiültünk a nappaliba, beszélgettünk. Jön a második menet. Szop. Aztán mondom, na most gyere te... Nem, hazudok. Amikor megtörtént a piros... Na mindegy, megvolt az első menet, az már kint fejeződött be az első menet, a vége kemény volt.